Most pedig malackodjunk egy kicsit. Megtaláltuk az ország legnagyobb disznóját, de nehogy félreértsék, Rudit gazdája hatalmas torral búcsúztatta. Amin ott volt Fekete Pákó is, aki nem csak a hatalmas sertéssel, ami több mint fél tonnát nyomott, került közelebbi kapcsolatba, hanem a házi pálinkával is. Ennek aztán meg is lett az eredménye. De erről inkább győződjenek meg saját szemükkel. Disznót vágott az aktív stáb Kenderesen, nem is kicsit. Fél tonnásat. Ezt az élményt sohasem fogja elfelejteni Fekete Pákó és Bánolics Marcsi, mert hogy ők is ott voltak, és nem csak díszvendégként. Szia, kedves Rudi! Szia, Rudi! A hangulat frenetikus, köszönhető ez Spissiák József házigazdának és az ő remek pálinkájának. Pákó is igen gyorsan megbarátkozik ennek a hungarikumnak minden jó tulajdonságával és ízvilágával. Sőt, annyira magával ragadja a millió, hogy még táncra is perdül. Na meg énekel is egy kicsit, csak úgy bemutató gyanánt. Mert mindenki tudja, hogy erről szól. A disznóvágáskor, hát muszáj de magam, érte? Utszál, hogy nyílik a kusmahajtó, érte? Bót ide, sót ide, de szép alolán. Az anyád! Na de elég a szórakozásból, irány a munka. Hát mégiscsak disznót vágni jöttünk. Ugye, nem először. Néhány hónappal ezelőtt például Stáh Judittal együtt vágtunk le egy disznót. Hogy milyen finom kolbászok voltak, emlékeznek még? Imádom a disznóvágást. A nagy esemény kicsi nehezen indul. Nehéz megválni Ruditól, a nem mindennapi disznótól. Nem simogatom, mert akkor már jobban fogom sajnálni, még jobban. Nagy dolog a disznóvágás itt Kenderesen, és a nagy szó most nem is túlzás. Finoman szólva Rudi nem az a szolid ólajjai disznó. 2 méter 120 cm magas, és 558 kg. Úgy néz ki, Magyarország legnagyobb disznóját vágjuk, nem kis hanggal. A haláltusa nem tart sokáig, vendégeink mégis nehezen viselik. Kiterülve talán még nagyobbnak tűnik ez az amúgy is hatalmas állat. Először is jön a forró víz, majd a pörzsölés. A vér kifolyatásának mutatásától ezúttal eltekintünk, de képzelhetik, hogy egy ekkora állatban mennyi lehet. Pákó és Macsi igyekszik hasznossá tenni magát, megtisztítják Rudit. Majd a házi munka megosztásán kapnak kicsit össze, mint a gyerekek. A férfi dolga a söprés. Közben elkészült az a bizonyos sült vér. Városi sztárjaink tartanak tőle az elején, de egyszer élünk, mindent meg kell kóstolni. Annyira cuki volt. Reméljük, hogy amilyen cuki, olyan finom is lesz. Hol van már a reggeli félelem és együttérzés? Jó az a Rudi gyerek. Elillant, ahogy Pákóik megjegyzik a finom illatokat. Indulhat a furcsa előebéd, természetesen pálinkával. Pákó, te is szűz vagy a sült vérnek az evésében? Ugye? Szűz. Teli hassal jobban megy a munka. Nagy lelkesedéssel vág neki Pákó a hatalmas szomboknak. Nem bonyolult feladat, csak a mérlegre kell rátenni, hogy lemérjék. Mint ahogy egy kis pálinkát emelted föl. Olyan gyorsan emelt Rudi le. Na igen, erre mindenki emlékszik. Pákó nagyon erős, sőt harcias, meg is mutatta a munkában. Ennek fényében a hatalmas disznócomb meg se kottyanhat a nigériai harcosnak. Úristen! Na, talán egy kis segítség mégis jól jöhet. 40 kiló, és abból van neki 4, ugye? Az inassuk ideje itt tulajdonképpen véget ért. Sztárjaink Rudi teljes átalakulását nem várták meg, de sejteni lehet, egy ekkora disznóból csak finom dolgok készülhetnek. Egy évig biztos jól el lesz vele az egész rokonság. Szia Rudi! Szia, Rudi! Tényleg